két és fél évre felépítenek egy parkolót, ide behúznak milliókért ilyen mindenféle modern felszerelést, és aztán bejelentik, hogy eladják az egészet, hogy ide irodaház épüljön. Ez egyszerűen felfoghatatlan, tehát ez a Panamák Panamája. De úgy végül is most voltak ilyen utcafórumok, ahol ez nem lett megemlítve, pedig elég friss dolog. Esetleg lehetett volna erre sort keríteni, hogy itt volt az alkalom, hogy tudjanak róla az emberek. Ugyebár az út másik oldalán, az út és a Duna közötti postástrandnak hatalmas része azt tulajdonképpen teniszpályákkal terítődött meg, és ugyanígy terjed gyakorlatilag tovább ez a fajta építkezés az útnak ezen az oldalán is. Engem ez nem hagy hidegen. Itt egy nagyon szép zöld terület volt. Nagyon régi öreg fákkal, és mint tudjunk, egy fa nem 1-2-3 év alatt nő meg ekkorára, hanem 20-30-50 év alatt. Most ezt kapásból kivágták, ilyen sarlóelv alapján. Ha meg lehet törni valaminek a csíjét, akkor az a teniszpálya a postás közepére, az kinyert az egész postástrandot. Úgyhogy ez a véleményem. Egy 350 milliós beruházásra egy két hét áll rendelkezésre bárkinek, hogy pályázzon. Tehát ez nyilvánvalóan azt jelenti, hogy aki már erről előre tudott, és fölkészült erre gazdaságilag, az az egy személy fog, vagy az az egy cég fog pályázni, és az az egy cég fogja elvinni ezt a projektet. Nagyon jó kellett tudniuk azt, hogy ide irodaházat fognak építeni, már akkor, amikor elkezdték a parkolót egyáltalán. Tehát gyakorlatilag az embereket megvezették ezzel a projekttel. Gyakorlatilag a robotok megszavazták, a kisebbségben levő ellenzék pedig akármit is csinált, ugye ezt eladják és kész. Egyszerűen mindenbe bele kell avatkozni, ez az ő mentalitásuk, ez a környezet gyűlölő vallás tulajdonképpen, ami ellen most tiltakozok én személy szerint.